Szeretek itt lenni. Felismerem ezen idő értékét és hatalmát. Nagyon jó érzéssel tölt el, hogy itt lehetek. Úgy látom magam, mint egy teljes halmazt, amelyről tudom, hogy én teremtettem, és bizonyosan az én választásaimból állt össze. Ahogy magamat látom, ezen a képen tele vagyok energiával. Fáradhatatlanul, ellenállás nélkül, valóságosan haladok előre életutamon. Látom magam suhanni, ki és beszállni az autómba, ki és bemenni épületekbe, szobákba, ki és beszállni beszélgetésekbe és életélményekbe, és látom, hogy erőlködés nélkül kényelmesen és boldogan teszem mindezt. Látom magam, amint csak azokat vonzom magamhoz, akik jelenlegi szándékaimmal összhangban vannak. És egyre tisztábban látom minden pillanatban, hogy mit is akarok. Amikor beszállok az autómba és elmegyek valahová, látom magam, amint egészségesen, kipihenten és időben érkezem, felkészülve arra, amit ott tenni fogok, bármi legyen is az. Látom magam, amint tökéletesen vagyok felöltözve, pontosan abban a stílusban, amit magam számára választottam. És jó érzés tudni, hogy nem számít, mások mit választanak. Sőt, még az sem, hogy mit gondolnak az én választásaimról. Az a fontos, hogy én elégedett legyek magammal, és ahogy most látom magam, tényleg az is vagyok. Felismerem, hogy életem egyetlen szempontjából sem szorulok korlátok közé. Bankszámla egyenlegen végtelen. És ahogy látom magam, amint végigjárom életem eseményeit, igazán szívderítő tudni azt, hogy választásaimat nem korlátozhatja a pénz. Minden döntésemet az alapján hozom, hogy akarom-e az élményt, vagy sem. Nem pedig az alapján, hogy megengedhetem-e magamnak az élményt, vagy sem. Mert mágnes vagyok, amely minden pillanatban azt a jólétet, egészséget és kapcsolatokat vonza magához, amit választok. A teljes és folyamatos jólétet választom, mert megértettem, hogy az univerzum bősége határtalan, és azzal, hogy jólétet vonzok magamhoz, nem veszem azt el valaki mástól. Jut elegendő mindenkinek. Mindannyiunk számára ott a kulcs, hogy láthassuk és akarjuk ezt, és akkor mindannyian magunkhoz is vonzuk. Így tehát a határtalant választottam. Nem szükségszerűen azért, hogy felhalmozzam, hanem mert tudom, hogy megvan a hatalmam, hogy magamhoz vonzam, ahogy csak akarom, amire csak akarom. Tehát végtelen bőség és jólét áll rendelkezésemre. Életem minden területén rengeteg nézőpont lehetséges. Látom magam, amint olyanok vesznek körül, akik, mint én, növekedést akarnak, és akiket az a hajlandóságom vonzott hozzám, hogy engedjem őket annak lenni, azt tenni vagy birtokolni, amit akarnak. Miközben nekem nem szükséges saját tapasztalatokba bevozzanom azokat a dolgokat, amelyeket esetleg ők választanak. Én azonban nem szeretném megtapasztalni őket. Látom magam, amint másokkal kapcsolatba lépek. Beszélgetek, nevetek és élvezem bennük mindazt, ami tökéletes, miközben ők pedig azt élvezik, ami bennem tökéletes. Mindannyian megbecsüljük egymást, és egyikünk sem kritizálja a másikat, és nem figyeli meg a másikban azt, ami neki nem tetszik. Tökéletes egészségben látom magam. Teljes jólétben látom magam. Látom magam, amint új erőre kapok az élettől, és újra megbecsülöm ezt a fizikai élettapasztalatot, amelyet annyira akartam, amikor eldöntöttem, hogy fizikai lény leszek. Nagyszerű dolog fizikai lényként itt lenni, a fizikai agyammal döntéseket hozni, miközben hozzáférek az univerzum hatalmához is, a vonzás törvényének erején keresztül. És ebből a csodálatos létállapotból kiindulva vonzok be ugyanebből még többet. Ez nagyon jó. Jó móka. Nagyon tetszik. Most elhagyom ezt a műhelyt, és a nap hátralévő részében azzal törődöm, hogy olyan dolgokat keressek, amiket szeretnék.